Hogyan emlékszik vissza a 2 évvel ezelőtti szétválasztásra? Arra emlékszem, hogy milyen óriási lelkesedéssel vágtunk neki az ismeretlennek, féltünk egy picit. A magam részéről nem tudtam elképzelni, hogy lenne realitás annak, hogy a 2 pici élve kikerül a műtőből, de azt sem tudtuk elképzelni, hogy esetleg olyan végzetes hiba történik, vagy olyan szövődmény, ami miatt nem tudjuk kivinni őket. Úgyhogy volt bennünk egy nagy izgalom, egy nagyon nagy lelkesedés, teljesen ismeretlennek vágtunk neki, idegen emberek között, idegen kultúrában, idegen kollégákkal. Mi volt a feladata a szétválasztás során? Az anesztéziában segítkeztünk, egy nagyon erős 14 fős, esetenként 16 fős kinti bangladesi aneszteziológus csapattal, válogatott csapattal dolgoztunk együtt, és a mi feladatunk az volt, hogy részben velük együtt beosztva vettünk részt az anesztéziában, részben pedig minden módon próbáltuk támogatni a munkájukat, mert bár ők tényleg a színejava ennek a szakmának, nagyon ritkán találkoztak ilyen súlyosságú koponyasérüléssel, és így az elméleti ismereteiket tapasztalat nem tudta annyira kiegészíteni, úgyhogy próbáltunk mindenütt segíteni, ahol tudtunk. Mi volt a legnagyobb meglepetés a műtét során? Meglepetés, tulajdonképpen számítottunk arra, hogy az előzetes bravúros érelzárást követően is vérzést fogunk kapni, és voltak is ilyen epizódok, amikor keringés megingással járó vérzések alakultak ki, és a meglepetés az tulajdonképpen inkább az volt, hogy ez az ismeretlen, össze nem szokott csapat tulajdonképpen még a nyelvi nehézségek ellenére is szegről végről annyira jól tudta támogatni egymást és figyelni egymásra, hogy ezeket a kritikus epizódokat is elég jól át tudtuk hidalni. Számomra ez volt az egyik legnagyobb meglepetés, ismeretlenek között harmonikusan együtt dolgozni. Mire emlékszik a posztoperatív időszakból? 33,5 óra alatt 2 órát aludtunk összesen, talán 2-szer egyet a pihenőhelyiségben, úgyhogy amikor a piciket kitolták, akkor onnantól már szinte csak mozaikszerű emlékeink vannak, nem mertünk visszamenni a szállásra, annyira instabil volt az állapotuk, kaptunk ott a kórházban ágyakat, és rövid alvási epizódokkal megtűzdelve ott voltunk a betegágy mellett, és amire nagyon emlékszem, hogy egy jósolhatatlan jövő kép mellett folyamatosan percről percre igyekeztünk az aktuálisan éppen felmerülő problémákat orvosolni, teljes erőbedobással, akkor azt, ami éppen gond, próbáltuk megoldani. Nagyon nehéz volt jósolni, ez az egyik legnagyobb gond volt, illetve feszültséget okozó dolog, és az, hogy nagyon fáradtak voltunk. Mi az, amire nagyon büszke? Amire nagyon büszke vagyok, az az, hogy ide meghívást kaptam, szóba került a nevem, hogy felmerült az, hogy bízhatnak abban, hogy hasznos tagja lehetek egy ilyen csapatnak. Egyúttal számomra ez meglepetés is volt, lévén korlátozott gyermekanesztéziai tapasztalataim vannak, nem semmi, de korlátozott, és büszke vagyok arra, hogy ilyen hosszú időt, ilyen kevés pihenéssel, ilyen megfeszített figyelem mellett végig tudtam csinálni, de a legjobb szó nem az, hogy büszke, hanem az, hogy hálás. Valamiért szinte hihetetlen volt, hogy koncentrálni tudjunk, és boldog vagyok, hogy sikerült. Mi okozott feladványt a munka során, ami különbözött a hagyományos, eddig tapasztalt műtétektől? Támadtak-e olyan kérdések, amit nem lehetett előre tudni? Hát mindannyian folyamatosan izgultunk azon, hogy a keringés stabil maradjon, a vérvesztést pótolni tudjuk.
az alvadási faktorokat pótolni tudjuk. Nem tudtuk előre, hogy Rukája veséje ki fog-e tartani az elválasztás során, és abszolút kiszámíthatatlan volt, hogy a keringés szétválasztásával lassan hogyan fog alakulni a gyerekek sorsa, mind a keringési paramétereik, mind pedig az egyéb anyagcsere megingások tekintetében. Nagyon nehéz volt jósolni. Követtük mindig aktuálisan a műtét közben levett laborok alapján, vérkép alapján az állapotukat, az élettani paramétereiket a monitorozás során, és próbáltunk az aktuális problémáknak percről percre megfelelni. Nevezhetjük ezt a szétválasztást emberfeletti teljesítménynek? Úgy gondolom, hogy ez a csapat egy nagyon-nagyon elszánt, egy nemes, szinte lehetetlen célért összeállt, hihetetlen elszántsággal és pozitív hozzáállással együtt dolgozó csapat volt, aki a legjavát adta annak, amire képes volt, mindenki a legjobbat adta, és mindezt annak ellenére, hogy a csapat nem minden tagja ismerte egymást régóta, vagy főként nem dolgoztak együtt folyamatosan és nagyon régóta, olyan harmóniában, olyan fegyelemmel és elszántsággal csinálta végig, ami nevezhető emberfelettinek is, de mindenképpen egy csodálatos, nagyszerű és hősies teljesítmény volt, szinte katonai fegyelemmel beosztva, alkalmazkodva, egymásra abszolút tekintettel dolgozott ez a csapat, és ez a maga módján tényleg páratlan. Ez a hozzáállás és ez a végtelen kitartás a cél érdekében. A műtét közben volt-e olyan pillanat, amikor élet-halál kérdés volt az, hogy meg kell oldani egy problémát, és abban mi volt a feladatod? Volt-e konkrétan olyan tetted, ami a gyerekek életét mentette meg? A műtét során azt mondani, hogy a gyerekek életét megmentettem volna, így nem tudnék ilyet mondani. Volt kritikus helyzet, amelyben szintén a nagyon gyors labdaadogatás, a nagyon szoros együttműködés tényleg átsegítette kritikus helyzeten a gyerekeket. A kolléganőm Erzsi vette észre, hogy az egyik pici az egyik picinek, Rabejának a légútbiztosítás nem sikerült olyan jól, és légszomjjal küszködik, és a nagyon gyors helyzetfelismerésnek köszönhetően éppen én ugrottam oda, és gyorsan légutat biztosítottunk. Amit ki lehetne emelni, az a szintén, amit az előbb is hangsúlyoztam, a csapat nagyon szorosra zárt együttműködése, a nagyon erős egymásra odafigyelés, amit megnehezítette az, hogy értsék a nézők, hallgatók is, hogy sokan voltunk jelen a helységben, és közülük nagyon sok bangladesi kolléga, asszisztensek, sőt még bámészkodók is, és ezáltal az eligazodás is nehezebb volt, a helyzetek felismerése is nehezebb volt, és ehhez kellett az, hogy nagyon éberek legyünk és odafigyeljünk. Főként ez az elaltatás során valósult meg ilyen egyértelműen, de menet közben is több olyan szituáció volt, amikor egy nehezebb helyzeten nekünk sikerült átsegíteni a gyerekeket, legyen ez véradás, vagy monitorparaméterek ellenőrzése során észrevett korrigálandó élettani dolog, de ugyanígy a kinti kollégák is nagyon sok ilyen helyzetet ismertek fel és korrigáltak. De az, hogy ott voltunk, az kétségtelenül néhány helyzeten átsegítette
a gyerekeket. Feltételezem, hogy csövek, kábelek be voltak kötve a gyerekekre, és azon is monitoroztak, amikor át kellett fordítani a gyerekeket, hiszen nem csak Igen. háton feküdtek, Igen. akkor feltételezem, hogy ez is probléma volt, hogy követni, utána vinni, igazítani, Igen. ne kicsúszson, ezzel nem volt probléma? Nem volt egyszerű, tehát maga az átfordítás is egy több mint egy órás művelet volt, melyet előtte babákon gyakoroltunk, hiszen nem csak a felszerelés, a kábelek, csövek elhelyezése okozott nehézséget, hanem közben egy nyitott koponyánál meg kellett őrizni a sterilitást. Tehát ott megfelelően lefedve a sebeket, úgy alányulni, mindenkinek megvolt a szerepe, újra kiemelném, hogy milyen fegyelmezetten dolgozott mindenki, hogy ki, mikor, milyen helyzetben nyúl oda, merre fordítjuk, a csövek hova kerüljenek, azokat kifogja, ez minden előre koreografálva megvolt, és itt ismét az egymás odafigyelés az nélkülözhetetlen volt. Így is nehéz volt ezt megcsinálni, a megfordítást. Egy elég sarkalatos része volt a műtéti folyamatnak. 2 év távlatából sikeresnek ítéli-e meg az Operation Freedom projektet? Úgy érzem, hogy mind műtéttechnikailag, mind az anesztézia teljesítményét tekintve, mind pedig a posztoperatív intenzív terápiát tekintve ez a projekt sikeres volt. Nem mind a 2 gyermek részére azonos módon és azonos mértékben, azonos funkciókkal fog folytatódni az élet, egyikük szinte teljes értékű életet él, vagy teljes életet élhet, másikuk pedig ápolásra, gondozásra szorul, de amikor a csapat elhatározta, hogy ebben a programban részt vesz, akkor szakmai felkészültségünk alapján tudtuk, hogy milyen rizikó tényezők vannak ebben a projektben, ebben a heroikus beavatkozásban, és ezt vállaltuk, mivel a döntést nem mi hoztuk meg, segítő szándékkal állt oda a teljes csapat, és úgy érzem, hogy ez a munka sikeresen megtörtént. Természetesen, ha a tökéletességre, a hibátlan tökéletességre törekszünk, akkor találhatunk problémákat, megoldatlan dolgokat, elvaratlan szálakat, de az egészségügyi ellátásban ilyet előre biztosan garantálni nem lehet, és ezt mindannyian tudtuk. Ennek ellenére a racionalitáson túlmenően is mindenki mindent megpróbált, odatett, az összes igyekezetet, szakmai hozzáértést, nagyon kemény munkát, a kis betegek további kísérését, sorsuk menedzselését tekintve is úgy érzem, hogy többet tenni nem lehetett volna, és hogy az eredeti cél a megvalósuláshoz nagyon közel került, illetve én sikeresnek érzem ezt a projektet. Mi volt a különbség a 2 gyermek posztoperatív állapotában? A korai posztoperatív szakban a gyermekek közvetlenül a műtét után teljesen hasonló módon reagáltak, hasonló élettani paramétereket mutattak, amiket egyébként megdöbbenve láttunk, mintha még mindig együtt lenne a kis szervezetük, keringésük, majd ezt követően az élettani paramétereik, reakcióik távolodni kezdtek egymástól. Kezdetben Rukája, akinek a gyengébb veséért sokat aggódtunk, stabilabbnak mutatkozott, és Rabeja volt az, aki élénkebben és változatosabban reagált a történésekre, és őt kezdetben esetleg instabilabbnak ítéltük meg, azonban későbbiekben Rukája volt az, aki minden tekintetben sérülékenyebbnek bizonyult, és
Hát a nem teljesen korai posztoperatív szakban láthatóvá vált az, hogy Rebeja az, aki lélegeztetőgép nélkül is hamarabb önálló életre képes, és sajnos Rukája szenvedett el szövődményeket.